80-as évek elején találkoztam a számítástechnikával, még édesanyám tanár volt, és neki a munkatársai kapcsán bementem az iskolába, és ott az egyik matek tanárnak volt gépe, Németországból hozták be, és akkor nyilván akkor engem az nagyon érdekelt, mint ilyen fiatal kisrác, és akkor tök kedvesek voltak, velem mutattak játékot, és akkor az engem teljes mértékben elvarázsolt, így nem tudom mikor volt ez, már 80-as évek közepén. Ez volt az első ilyen élmény, ami így megragadott, mint számítástechnika, és nyilván gyerekként, mint játék. Az volt az első, ami felkeltette az érdeklődésemet. Nyilván gyerekként rengeteg minden érdekli az embert, és nem volt ez ilyen fókuszált cél az elején. Aztán egyre több impulzus kaptam mindenon, akinek volt gépük. Ugye én vidéken laktam úgy, hogy ott nem voltak ilyen klubok, mint Pesten, ahol azért könnyebben lehetett szocializálni annak is, akinek nem volt gépe, de ismerősökön keresztül így több impulzus szereztem, illetve voltak játékgépek, és láttam, hogy milyen szuper lehetőségek vannak nyilván. Gyerekként ez nagyon érdekes volt akkor, és ezek voltak az első jellegű élmények. Volt egy-két barátom, akinek volt számítógépe, és náluk volt lehetőségem játszani, kipróbálni, illetve ugyanúgy a anyukámnak a munkatársán, akit említettem, és ezek voltak a jellegű első élmények. Már nagyon szerettem volna C64-es magamnak, hogy az volt kinézve, és én ismertem szerintem akkor mást, illetve lehet csak már emlékszem, de ez nem annyira fontos most. És emlékszem, hogy éveken keresztül akartam, hogy legyen, és akkor sok pénzbe került, és szüleimnek nem volt rá lehetőség, és 80-as években, amikor a rendszerváltás volt 80-as évek vége fele, és amikor megnyíltak a határok, pont legelőször akkor, azt hiszem 88. november 7-én mentünk mi is ki autóval, és akkor ott a német Mária Hilferstrasszén lett véve a C64-esem. Viszont másnap nem is mentem iskolába, mert ugye akkor a kiváltság volt, mint hogy csak nem tudom, a csoda történt volna. És az volt az érdekes, hogy én egyelőre még nem kaptam meg a gépemet, addig én azt gondoltam, hogy ez csak azért kell nekem, hogy majd én játszak. És már másnap a hozzáadott könyvből már basic programokat elkezdtem begépelni. Tehát én is magam meglepődtem, hogy nem csak a játék kezd érdekelni, addig azt hittem, hogy csak az érdekel. Persze én azt mondtam, hogy hú, hát én majd mindent fogok csinálni, de valójában abszolút nem. Nyilván 10 évesen az ember, 10-es évei elején nem annyira céltudatos, hogy tudja, hogy mit akar és hogy akar. Azt gondolná az ember, hogy valami külső, de azt gondolom, nem, ez bennem volt. Tehát amikor megkaptam, és utána meguntam gyorsan azt a pár játékot, ami volt, nem nagyon voltak ismerőseim, és honnan szerezzek játékokat, és akkor elkezdtem így először Basicbe, aztán szép lassan mindenfajta könyvet megszerezve, gépi kódba is turkálni a gépbe, és nyilván, ahogy így az ember jár iskolába, minél több embert megismert, akinek volt, egyre több játék jutott el hozzám. Nyilván, amíg az ember nem tud programozni, akkor megpróbáltuk ugye azokat beturkálni, végtelen életet csinálni, és akkor nyilván, hogy az ember próbálkozik, egyre több dolgot tanul meg, és a játékon keresztül maga mi hogy működött. Aztán szép lassan ugye rájöttünk, hogy létezik itt egy ilyen olyan széna, akik behozzák ezeket a játékokat, akik külföldön feltörik, akik fejlesztik, és az egész ember, szóval kezdtük rálátni arra, hogy néz ki ez az egész történet. És nyilván így az ember beleszeretett ennek a milliójébe, és akkor kitaláltuk, hogy fú, hát mások csinálnak játéktöréseket, meg csinálnak intrókat, és akkor fú, hát akkor tök jó lenne, ha én is csinálnék ilyet. És akkor már nyilván akkor volt egy olyan barát, akinek szintén volt C64-es, és akkor vele kezdtük el először ketten egy ilyen kis csapatot csinálni, mert ketten voltunk benne, mind a ketten így rajzoltunk is, meg programoztunk, és akkor csináltunk intrót, és ami hozzánk intrókat, és amik hozzánk itt játék, azokat megintróztuk, és akkor ott helyben Ceglédi vagyok, ott szépen elkezdtük terjeszgetni, és akkor így ment a híre, hogy fú, hát hogy ők már ilyeneket tudnak csinálni, és akkor ez egy ilyen meg, hogy itt lehet játékot, és elindult egy ilyen vírusszerű kapcsolatépítés először a városon belül, és nyilván ez később ez tágította magát jóval szélesebb körbe. Hát akkor még nem volt internet, hanem ugye levelezésen keresztül először úgy kezdtünk el mi is kapcsolatokat építeni, hogy megkaptuk a innen-onnan jövő játékokat, és akkor láttuk benne a címeket, és elkezdtünk írkálni, és akkor szép lassan, akkor először ugye Magyarországon belül, később meg külföldi kapcsolatokat is szerezve. És akkor mint vidéki kis sejt, így épültünk be később nagyobb vidéki csapatba. Szerintem ez ilyen fokozatosan történt az, hogy rájöttünk arra, hogy hú, hát itt
van, akik behozzák külföldre játékok, van, akik feltörik, van, akik nem tudom, extra feature-öket tesznek hozzá, és hogy ennek van egy ilyen közössége. Hát szép lassan, ahogy minél több játékokat szerzett az ember, jobban látta azt, hogy itt mi történik, meg ugye voltak az intrók mellett mindenfajta lemezújság később, meg mindenfajta különböző információk, amiből szép lassan összerakta az ember, meg hát ugye, ahogy egyre több mindenkit megismertünk, jött is az hír, meg az info, és rakta szépen össze az ember a képet, hogy miről is szól ez az egész. Tehát ez lassabban ment azért szerintem vidéken, mondjuk, mint Budapesten, ahol ugye elment egy ilyen klubba, és akkor ott pillanatokat összeállt a kép. Én már ezekre konkrétan nem is emlékszem, hogy hogyan, csak arra emlékszem, hogy már benne vagyok. Nagyon érdekes ez az intro kérdés, hogy az ember hogyan jött rá, hogy mi és hogy. Hát nyilván, amikor először láttad, hogy valaki készített egy játékot, és van, aki behozta az országba, és közben látod ott benne a címét, látod, hogy magyar, és hogy ezt ő csinálta elé, és és akkor léteznek ilyenek Magyarországon, hogy emberek behoznak játékot, és intrót tudnak csinálni, és hát ez nekem az olyan volt, mint hogyha, nem tudom, kezdő rajzolóként a Leonardo da Vinci-nek a művét látnám, tehát, hogy ez istenként tekintettem, hogy hát ez nagyon szuper, én is akarok ilyet csinálni, és milyen tök jó lenne, ha mi is tudnánk ilyet csinálni. Hát ez így indult ki, és nagyon-nagyon fölnéztünk azokra, akik ilyet csináltak, és mi még nem tudtunk az elején, de szép lassan, hogy szedegette fel, csipegette fel a tudást az ember. Nyilván elég fanatikusan, tehát minket az olyan szenvedélyét tette az embernek az életét, legalábbis az enyémet akkor, hogy nem volt nagyon iskola, tehát volt iskola, de sokszor volt, hogy elindultam, és inkább visszafordultam. Akkor lett is belőle botrány, hogy anyukám tanított a gimnáziumban, és akkor mondta az osztályfőnököm, hogy már 3 hete nem beteg vagyok, mikor megyek be, akkor aztán borult a Bili, hogy én csak elindulok a suliba, aztán közben visszajövök. És a C64 túrom, illetve próbálom megérteni a programozás és egyéb technikai dolgok rejtelmeit. Amikor mi már az első kapcsolatfelvételt megkezdtük, akkor már azért így volt képünk az egésznek a rendszerről, hogy vannak Magyarországon csapatok, akik behoznak játékokat, vannak, akik demót írnak, vagy mindkettőt, vagy éppen nem tudom éppen mit csinálnak, de hogy tevékenykednek ezen a területen, és tudtuk, hogy valószínűleg mi is csak akkor tudunk kapcsolódni hozzájuk, hogyha legalább hasonló minőségű saját produktumot be tudunk mutatni. És az első kapcsolatvétel pont így volt, hogy amikor mi is csináltunk már saját intrót, meg akkor a meglévő játékok elé nem tudom milyen cheateket tettünk, és akkor tovább küldtük, és akkor megírtuk neki, hogy fiú, hát vagy csináltunk egy egypartos demót, már nem emlékszem pontosan, hogy egyébként erre a részre, de voltak demóink is, és akkor nyilván saját anyaggal meg lehetett mutatni, hogy te mit tudsz, és hogy te ebbe vagy különleges, vagy ebbe vagy érdekes, és hogy szeretnék kapcsolatot felvenni, mert hát ez tök jó, hogy ti is ezzel foglalkoztak, mi is, és akkor ismerkedjünk, és akkor cserégessünk, hogy kinek milyen játéka, vagy éppen milyen újdonsága van. Nyilván vidéken ilyen szempontból a hátrányban volt az ember, mert az új stuffok, azok az új játékok döntően azért Budapestre hamarabb érkeztek, mint vidékre. Tehát, hogyha mondjuk vidékiként akartál egy ilyen új kerekkel valakit kontaktolni, vagy kapcsolatot felvenni Budapesten, hát akkor nyilván az nem volt annyira új, mint hogyha Pesten éltél volna. De ha saját dolgot csináltál, akkor ebben nem volt probléma. Ezért volt fontos, hogy saját dolgot csinálni, és mi is, amikor már volt saját cuccunk, akkor kezdtünk el így írogatni embereknek jobban, és ez vicces, mert akkor már kialakult egy ilyen minőségi, nem tudom, ilyen, hogy nevezzem ezt, ilyen ki az elit, ki a kezdő, egy ilyen struktúra, hogy egy ilyen piramislánc, hogy fú, ki a jó és ki nem, és akkor hogy azon kellett, hogy fölkapaszkodni az embernek. Hát én vidéki kisvárosban voltam úgy, hogy ott nem volt semmilyen ilyen volt, tehát hogy ezt ilyenre nem emlékszem. Szerintem biztosan csak másolt ismerősen keresztül programot tudott beszerezni, borban nem voltak szoftverfejlesztő cégek hivatalosan. Később több ilyen ezzel foglalkozó újság, nem akarom a nevét mondani, jött, akik már lehetett játékot rendelni tőlük, az elindultak az ilyen jellegű árusítások, de hivatalosan nem lehetett kapni. Könyveket lehetett, hát hogy a maga programozásról, a gépnek a működésről, a hardware-ről lehetett kapni könyveket, de játékot nem tudtál venni hivatalosan. Legalábbis vidéken biztos, hogy nem. De szerintem Pesten is. Legalábbis a kezdetekben, 80-as években. Hát ez úgy alakult ki, hogy nekem, amikor megkaptam a C64-esemet, nem volt semmilyen játékom, meg programom, még így a korábbi kérdésre utalva vissza, és az egyik osztálytársam mondta, hogy tud egy srácot, akinek van, és majd menjek el hozzá, elmentem, és akkor adott
nekem játékokat, de akkor még nem volt flopim, csak Magnó, tehát Magnóval lehetett a játékokat lejátszani, de ilyen turboprogramot nem adott hozzá, én azt tudtam, hogy mi az, és első indult, és egy hétig szittam, mint a világ, nem tudom, legnagyobb bűnösít, hogy engem hogy átver, de közben nem tudta, hogy én ezt nem tudom. És akkor ugye iskolában megbeszéltük, és akkor helyére lett rakva, és akkor így elindult az, hogy akkor na akkor neked ez van, nekem ez van, és ő is kiderült, csinálgat otthon dolgokat, meg én, és akkor szép lassan így jobban megismertük egymást, elkezdtünk közösen dolgozni, és így jött létre ami az első kis közös csapatunk, aminek az a csodálatos frappáns neve volt, hogy Sátán 666. Nem tudom már miért, valószínűleg azért a csapattársam mindig ilyen koponyákat, meg nem tudom, nagy Iron Maiden rajongóként ediket festett, meg mindent, és ezt a nevet választottunk, és ez ilyen intrónk is volt, demót nem csináltuk, de ilyen intrókat terjesztettük az anyagot, illetve a behozott játékokat. Aztán egy idő után írtunk olyan csapatoknak, akiknek megszereztük az elérhetőséget, mert akiknek eljutottak valamilyen úton, módon hozzánk a játékai. Volt egy harmadik felnőtt, nem emlékszem a nevére, úriember, aki szintén voltak kapcsolat, ez most hozott be játékokat, és tőle jutott be hozzánk sokféle játék, sokféle importot, és onnan lettek meg címek. És akkor úgy elkezdtünk írogatni, és döntően egyébként nem válaszoltak, az volt a vicces. Vagy úgy válaszoltak, hogy haj, ne küldjél ilyen hülyeségeket, és majd, hogyha nem tudom, hogyha neked szükséged van a szuper jó cuccokra, akkor meg ennyi megveheted. Mondjuk, volt ilyen is. De volt, aki megválaszolt normálisan, és akkor így ismertük meg a Szilviót, akivel elkezdtünk így cserélgetni. A Szilvió volt a Triumvirát nevű csapatnak a vezetője, és egy fél vagy egy éven belül látta, hogy miket csinálunk, és akkor megkért, hogy lépjünk be. És ez ilyen szempontból tök érdekes volt, mert ő egy felnőtt 30-as évei elején úriember, ott meg 14 éves gyerekek. És ugye nem is találkoztunk sose, hogy ennek ugye szociálisan milyen furcsa a felépülése, hogy egy ilyen kicsi sejt bekapcsolódik egy nagyobb csapatba, és együttműködik, de úgy, hogy gyakorlatilag csak még telefonunk se volt akkor, csak postán küldtük egymásnak, amiket csináltunk. Ez tök lassan ment, de hosszú levelekben minden, ez így mégis működött. Aztán a később persze találkoztunk személyesen, és akkor meg is lepődtünk, hogy úristen, ez így néz ki. Az elején ez egy fontos dolog volt, hogy új dolgokat szerezzünk, hiszen abból láttuk, hogy hol tart a világ, és milyen dolgokat csinálnak a többiek, illetve milyen játékok és egyéb dolgok jelennek meg a piacon. De egy idő után ez már annyira nem ez volt a legfontosabb, mert akkor a kapcsolatrendszered volt, hogy is minden akartad, hanem minden eljutott hozzá. És akkor először nyilván magyarokkal cserélgettünk postán, és később megírtunk külföldieknek is, már mint triumviráttak, és egész jó hatékonysággal válaszoltak, ők is elkezdtünk cserélni. Többnyire azt szerették, hogyha saját dolgokat küldünk. Nyilván az, hogy Magyarországra bejött játék és megindroztuk, az nem volt egy olyan saját dolog, mint hogyha nem tudom, létrehoztál egy editort, vagy egy demót. Az már egy sokkal különlegesebb dolog volt, akkor olyan saját hozzáadott értéket is, nagyobb hozzáadott értéket is meg tudtál mutatni önmagadból. Hát igen, akkor még nem volt internet, meg telefon, és nekem például anyukám tanár volt, és rendszeresen úgy tudtam megoldani a postán, mivel nem volt pénzem a leveleknek a feladását, hogy az összes levelet az iskolából hazahoztam, amit az iskola kapott, és akkor volt itt több száz levél, és akkor átnéztem őket, és legalább 5-10 volt mindig, ami mellé volt pecsételve, és akkor azonnal azt leáztatni, és akkor azt én már újra hasznosítottam. Nyilván később volt az is, hogy csalva volt a bélyeg, hogy le volt mi is volt, az vakszava, nem tudom, mivel volt kellemes, visszakértük egymástól a bélyeket újra hasznosítva, tehát akinek elküldtem, azt megkértem, hogy küldje vissza, és akkor leszettük róla a viaszt, és akkor úgy lehetett hasznosítani, de nekem mondjuk annyira nem volt erre szükségem, mert nekem folyamatos forrásom volt az iskolában, és egy nagy százalékban hála Isten úgy nem pecsételtek jól a bélyeket, és akkor volt egy komoly album, azt hitték, hogy gyűjtő vagyok, de valójában nekem csak azért kellettek, hogy el tudjam küldeni az anyagot a kapcsolataimnak. Hát az importált játékoknak a terjesztése szerintem leginkább azon függött, hogy ki kapta meg leghamarabb, és hogy ki milyen kapcsolati hálóval rendelkezett, mert akinek ugye nagyobb kapcsolati hálója volt, és ezzel foglalkozott, az nyilván sokkal több embert ért el gyorsan, és aki ugye hamarabb elterjesztette az övét, az terjedt el jobban, akinek több kapcsolata volt. Aztán persze lehet, hogy valakinek mondjuk egy olyan verziója volt, hogy sokkal több tréner volt benne, sokkal több extra feature, amit belekrekkelt, vagy belerakott, de összességében szerintem inkább azon múlott,
kinek milyen kapcsolatrendszer volt. Abszolút jellemző volt az, hogy a beimportált játékoknak játékokból többféle verzió terjedt el. Tehát egyértelmű, hogy mondjuk, hogyha én egy kisebb városban laktam, és akkor én még rátettem a beimportált játékokhoz ilyen intromat, akkor ott azt terjedt el az a verzió. Egy másik városban, egy másik csapatnál lehet, hogy az ő saját verziók jobban terjedt. A kapcsolati háló függvénye volt ez szerintem. Sőt, az elején, amikor még ugye a pesti csapatok sokkal nagyobb előnyben voltak kapcsolatokkal, akkor valószínűleg azoknak még inkább jellemző volt, hogy ott Pesten sokkal több embert értek el, akik meg ugye vitték vidékre. Tehát ilyen szempontból ezek voltak szerintem a fő érvek, ami alapján terjedt első körbe, és utána jött az, hogy hát ez egy jobb verzió, mert nem tudom, ebben másképp van feltörve, gyorsabban töltött, több lehetőséget van, nem fagy le. Két, hogy azért be leghamarabb azt terjedt el mindenkinek, de lehet, hogy lefagy a 2-es pályán. És akkor most hiába jó, és akkor keresed a másik verziót, mert tudod, hogy ez nem jó. Csak az később derül ki, hogyha eljutsz odáig. Szóval ilyen érdekességek azért voltak, hogy érdemes volt több verziót tárolni, aki igazán akart is játszani vele, aki csak azért szerezte be a játékot, hogy játszom. A 80-as évek közepén végén nem nagyon volt szoftver, sőt egyáltalán nem volt, tudtam, a szoftverrendőrség, és persze tudtuk ezt, hogy alapvetően ez nem egy legális dolog, de egyáltalán nem ez volt a figyelemfókuszban, sőt, semmilyen jellegű félelmünk nem volt, hogy ez most úristen, majd jön a rendőrség, és akkor én szoftverkalózkodok. Tehát eszünkbe se jutott, ez úgy játszottunk vele, hogy egy természetes játék, hogy ezt így kell csinálni. Tehát meg annyira nem így gondolkoztunk, hogy mit szabad, mit nem szabad, hanem azt csináltuk, amit szerettünk, ami érdekel. Nem kerestük ezt a részét, hogy úristen, most ez legális, vagy nem legális. Tehát ilyen szempontból ez nem volt döntő tényező szerintem. Hát előfordult mindkét verzió, tehát az is, hogy már törötten jött, és csináltak belőle egy jobb verziót, és az is, hogy ide jött egy Origi, és itt krekkelték meg, és törték meg. Azért szerintem ez kevésbé volt jellemző, mert általában már ide jött, akkor azt már lemásolták. Tehát abban az időben lévő védelmeket szerintem nem szabad olyan komolyan venni, mint a manapság lévő védelmeket, messze nem voltak annyira professzionálisak, sőt, hogyha már másolható voltak, gyakorlatilag már itt volt, csak egyrészt nem volt rajta intro, nem volt cracker vagy import intro, és nem volt benne semmiféle extra plusz lehetőség, hogy mit tudom, kezdj az 5-ös pályára, vagy legyen végtelen életed, vagy stb. Sorolhatnám. Hát, hogyha abból a szempontból közelítjük meg azt a kérdést, hogy melyik importer csapat volt a legjobb, akkor nyilván azok voltak a legjobbak, akik leghamarabb tudták megszerezni, akiknek legjobb voltak a külföldi kapcsolat, és legelsőként hozták be az országba. A 80-as évek vége fele az FBI crew volt ilyen szempontból a legismertebb, meg a hogy mondjam, elterjedtebb, mert nagyon sok játék úgy terjedte az országba, hogy az ő intrójukkal volt. És szerintem ilyen szempontból, hogyha ezt a mértéket vagy mércét tesszük, akkor ők voltak ilyen szempontból legjobbak, de ezt mondom, szerintem ez semmi plusz nem volt azon kívül, hogy hamarabb kezdték, komolyabb kapcsolat, vagy nem hamarabb is szertágazóbb kapcsolatai voltak, Budapesten voltak, hamarabb kapták meg, igazából ez adta hozzá a plusz tudást. Nem volt ez ennyire céltudatos, meg öntudatos abban az időben, hogy most akkor ez egy demos csapat, vagy ez csak egy cracker csapat. Persze azért ezek az erők megfogalmazottak, hogy hú, hát ez a csapat az csak a cracker, de általában majdnem minden csapat csinál demót is, és azért nem emlékszek olyan csapatra, aki mondjuk de talán lehet, hogy mégis, de van kivétel, de döntően azért majdnem mindenki hozott is be játékokat, meg csinált is demókat. Tehát ez így átfolyt. Akkor mi nagyon ez ilyen képlékeny volt, nem volt itthon szerintem, hogy most csak demo csapat. Külföldön voltak olyan csapatok, akik csak demót csináltak, de majdnem mindenki azért döntően importált is be játékot. De nem volt egy ilyen multinacionális cég jellege, hogy itt komoly stratégiák vannak, és akkor marketingi más, hogy akkor mit mondunk, meg hogyan, meg nem tudom, hogy hány éves terv, vagy mit fogunk csinálni. Tehát ez így a pillanat varázsából jött szerintem. Hát a motiváció egy jó kérdés ilyen szempontból, de ha én visszaemlékszek, akkor egyszerűen maga az, hogy a szín van, meg így összekapcsolódunk másokkal, az már egy ilyen sokadik lépcsője volt annak, hogy érdekelt maga az alkotás, a teremtés, maga a Commodore 64-es által, és teljesen beszippantott ennek a megvalósítása, akár demo, akár grafika, akár programozás szintjén, és
igazából olyan, mintha egy művész azon tudott volna kiteljesedni, lehet, hogy nem jó hasonlat, hogy művész, de hogy azon tudtam alkotni, teremteni, az érdekelt, és az semmi más. Tehát én előtte sportoltam meg, korosztályos válogatott focista voltam, és egyik napról a másikra többet nem, tehát semmi, labdába sem rúgtam, és azt hittem, hogy megőrültem. Tehát egy ott hagytam azt, hogy nem csak C64 innentől kezdve. És ez ilyen szenvedély gyakorlatilag. Tehát nem, utána később jött az, hogy hú, hát csapatban vagyunk, tök jó, és akkor akkor mi csináljunk jobb demót, vagy csináljunk egy olyan dolgot, amit senki más nem csinált, és hogy fú, hát a miénk szebb lesz, vagy a miénk nem tudom, olyan rutinokat fogunk csinálni, vagy olyan effekteket, amit senki más nem csinált, vagy éppen összességében sokkal jobb lesz a hangulata. A lényeg az, hogy az alkotás, a teremtés ilyen szinten, később játékfejlesztésben is. Az intro az egy másik sztori, tehát engem annyira az intrók, hogy most, hogy crack meg intro, engem ez annyira nem érintett meg igazából. Én ezt nem tartottam olyan nagy alkotónak, főleg annak tudatában, hogy tudtam, hogy hát most bejött a játék, akkor már lemásolták egyszer. Tehát, hogy ez az részére annyira engem nem vonzott, mint teremtés, vagy mint motiváció, hogy akkor én most hány játékot krekkelek meg. Az elején, amikor még a tudásom olyan szintű volt, hogy na, annyit tudok csinálni, többet nem, akkor még, de utána már az nem, annyira nem. Hát az én részemben a tudás felszerzése az egyértelműen autodidakta módon, tehát rengeteg munka és idő befektetése, hogy ugye gépi kódból megértse az ember pontosan, hogy mi hogy működik, meg ugye a gépet felfedezze, hogy melyik regiszter mit tud és hogyan tud. Úgyhogy ez rengeteg idő. Ebben rengeteget segített az, hogy rengeteg programja volt az embernek, és tudott benne bányászni, hogy ezt így csinálták, meg hú, hát ez így működik, hogy ez így van, tök jó, és akkor már így akkor én is meg tudom csinálni, és az szép lassan, mint egy Lego, úgy épült egymás, vagy egyre többet tudtál. Emlékeim szerint voltam azt egy ilyen számítástechnikai táborba, de akkor még nem volt számítógépem, de hát akkor nem tanultunk szinte semmit, tehát inkább egy ilyen jó buli volt, de ott nem tanult az ember, meg inkább rengeteg befektetett időt, tehát minden időt az ember arra fordította, és még rá nem jött valamire, hogy hú, hát hogy ez így működik, és akkor szép lassan a sok kis mozaikból összeállt egy ilyen nagyobb kép, és akkor már sokkal jobb tudása, hogy magabiztossággal tudtál egy problémához hozzáállni, hogy mi hogy működik, hogy nem tudod megcsinálni. Csapatok közti rivalizálásra mindenképpen volt. Hát ennek voltak személyiségjegyekből fakadóan többfajta megnyilvánulás, akár hogy mondjuk csata, kommunikációs csata, de volt olyan is, hogy szakmai, hogy na most akkor hú, hát beszólunk nekik, mert mi sokkal jobbat csinálunk, tehát mindenfajta ilyen jellegű megjelent. Azért nehéz már sajnos visszaemlékezni részletekre, de mindkettő előfordult. Hát a csapatrangsorok azért előbb-utóbb kialakultak így a letett eredmények alapján, a letett demók, vagy a sokba importált anyag alapján az emberek fejébe, ezen kívül meg segítettek a diszkusságok, vagy a partikon lévő szavazások, meg hát ezért mindenki látta azért, hogy fú, hát ez egy olyan demo, amit nem tudom, mi nem nagyon tudna csak pár ember megcsinálni, vagy ez egy olyan part. Tehát azért mindenki látta azt, hogy ki az, aki nagyon jól csinál valamit, vagy különlegeset csinált, ki az, aki kevésbé, és azért az ilyen demopartikon lévő kompok, ezt is mutatta általában, hogy akkor most ki lett a legjobb, vagy kinek a demója lett az első, illetve a diszkusságok szavazatai alapján is. És ugye nyilván egy régebbi csapat, aki már sokkal több demót csinált, vagy sokkal több anyaga volt, azt már nyilván egy új csapat, csak akkor tudtam megközelíteni, vagy feljönni arra szinte valami olyan nagyon-nagyon dolgot csinált, ami mindent fölülmúlt, ilyen meg azért ritkán volt. Tehát itt is azért volt egy ilyen, hogy a régebbi jó bor azért az minőségét, mint valami új. Volt egy ilyen is azért. Neki már lehetett valamit az agyszal, annak nagyobb neve volt, vagy nagyobb státusza, vagy hát emlékeim szerint a greetingsekbe azokat raktuk be, azokat a csapatokat, akikkel valamilyen szinten már kapcsolatban voltunk, vagy volt valamilyen partikon találkoztunk, vagy swappeltünk velük, vagy bármilyen kötődés vagy kapcsolat már kialakult. Tehát egymást is így erősítettük a színen ezáltal üdvözletekkel. Igen, visszaemlékezve azt gondolom, hogy fontos volt az, hogyha valaki nagyon nagy csapat greetingszelte, akkor azt mutatta, hogy hát ők már azért hát valamit akkor már biztos letettek az asztalra, hogyha ez a csapat is greetingszelt őket, hát ők már akkor valakik. Tehát azért ebbe a szénában fiatalon azért ez jelentett valamit. Mert mi is sokra tartottuk azokat, akik hát már nem tudom, hogy hány éve van, és már milyen demókat csinált, milyen töréseket, meg ők hozták a legfrissebb játékot, ők már nagyon elitek, már nagyon csúcs szuperek,
azokkal nehezebb is volt egyébként kapcsolatba lépni, tehát sokkal ritkábban válaszoltak, és na, hogyha egy ilyen csapat greetingszelt, akkor húha, akkor már tényleg nem, akkor már biztos tud valamit. Tehát igazából kicsit idealizáltuk is ezt az egészet, tehát azt gondoltuk, hogy volt legalábbis én is gyerekként, hogy hú, hát azok nem is emberek, hogy gyakorlatilag a földön kívül halandók, hogy találkoznánk élőben, nem is tudom, mit mondanék meg. Pedig hát nyilván ugyanúgy fiatalok voltak, mint mi, csak lehet, hogy korábban kezdtek, vagy jobb kapcsolataik voltak, nyugodtan éltek, nem tudom, tehát ilyen szempontból később az ember rájött arra, hogy hát azért ők se, nem tudom, a Marstól jöttek, csak hát vagy hamarabb kezdték, vagy bizonyos szempontból ügyesebbek voltak. Hát sok tényezős volt ez, de mindenképpen a fejünkben az volt, hogy fú, hát egy elit csapat, hogyha válaszol, mondjuk, mint Sveppel volt, az a nagyon nagy dolog volt, mert akkor a leggyorsabban, hogy én fogom megkapni tőle az anyagot, illetve ha kijött valami szuperdemót, nekem lesz leghamarabb meg. Még állj, hogy szóba állt, akkor azt mutatta Csóna, akkor te is vagy annyira elit, hogy most már egy ilyen csapat szóba állt velem, és már válaszolt. De valahol ez pedig ugye ez is létezett, de valahol meg azért ebben is volt egy olyan, hogy nem mindenki volt az elitek között, legalábbis külföldön ilyen volt, aki abszolút válaszolt, és én csodálkoztam, hú, hát én még egy senki vagyok, és ő válaszolt, hú, az nagyon-nagyon szuper dolog. Tehát azért válogatta az is, hogy ki milyen ember volt. Nyilván, mert ugye emberekről szólt azért ez az egész. Hát a krekkelésben, meg a trénelésben annyira azért nem merültem el, meg nem is tartottam annyira sokra egy C64-esen, de én például úgy csináltam, hogy nekem volt egy Action Replay cartridge-om, és nyilván a játékot futtatva ki tudtam belőle lépni real-time-ba, és meg tudtam lépni a forráskódba, és meg tudtam találni azokat a byte-okat, amin rájöttem, hoppá, ez az élete, ennyi élete van, akkor ezt milyen program rész mozgatja, na, akkor szépen azt én most kitörlöm minden, és a próbálgatásra viszonylag gyorsan egy idő után rá lehetett jönni, hogy hogyan tudod például megcsinálni azt, hogy ne fogjon el az életed. Nyilván jobban belemérültél, akkor most tudom, egy gombnyomásra pályát váltasz, és játéktól függően, hogyha jó érzékkel szétnéztél a kódba, azért ezt viszonylag gyorsan meg lehetett találni. A gépi kódban volt abszolút, és nyilván a gépi kódnak volt egy nyelvezete hexadecimális számokkal és utasításkészletekkel, és azt, amit megtanult az ember, megismerte azokat a regisztereket a memóriában, amit lehetett tudni, mi mit csinál, akkor így egy idő után szép lassan sok munkával, sok idővel, hogy tanult kódolni, rájött arra, hogy mivel van összefüggésbe, és a játéktöréseknél, vagy a játékcsíteléseknél is ugyanez a technika hajtotta végre az ember, vagy éppen most kiszedek belőle egy grafikát, hú, akkor tudom, hogy hol van a memóriában, hol tárolja a grafikát, és akkor szép lassan ezt így össze lehetett rakni. Hát a külföldiekkel való levelezés azért aznak volt egy olyan, főleg az lén egy olyan varázsa, hogy mégiscsak hát egy másik ország, és nyugatabbra, és akkor ő mit csinál, hogy csinál, tehát aki kicsit jobban beszélt angolul, és szociálisan érdeklődött a másik iránt, akkor azért kialakulhattak ilyen jellegű barátságok is, vagy olyan levelezések, amivel többet tudtunk meg a másikról, illetve volt olyan, hogy mondjuk jött nyaralni Magyarországra, és akkor találkoztunk vele, tehát hogy azért ilyen szempontból alakultak ki barátságok, és nyilván sokkal izgalmasabb volt, vagy nagyobb varázsa volt annak, hogyha most valaki vászolt Amerikából, valaki vászolt mondjuk Angliából, ami nagyon-nagyon messzi országnak tűnt innen, és akkor most én vele levezek, de egyáltalán hozzászocializoltál ahhoz is, hogy hozzászoktál, és talán már utána nem azt mondom, tök jó, hát ez így megy. De már nem gondolkoztál abba bele, elsőre viszont meg volt a nyilván nagy varázs, hogy úristen, már ebből az országból is van egy ember, akivel cserélek, és úristen, már ebből az országból is. Azt egy után már annyira inkább az, hogy mit. Az volt a lényeg, nem annyira az, hogy kivel és honnan. Vidéken túl kevesen voltunk egy vidéki kisvárosban az, hogy akkor egy ilyen jellegű klub üzemeljen, de azért voltunk úgy páran, akik így összejártak. Azt azért erős lenne azt mondani, hogy ez egy klub lett volna. Inkább így ismerősökön keresztül így terjeszgettük ott a városon belül a játékot, de hogyha a klubot akarunk megemlíteni, akkor nyilván a legendás Csoki klub az, amiről mi is megtudtunk, és annyira azért nem gyakran, de mi is párszor meglátogattuk, illetve a partikat is szintén. De vidéken ilyen állandó klub, mint amennyire a Csoki volt Budapesten, ahova ugye rendszeresen jártak a témában érdeklődők, nem volt. Hát a partik azok szerintem ilyen szempontból a savaborsa volt a szociális szempontból, hogy találkozzunk egymással, mert ugye csomó olyan kapcsolata volt az embernek, már akikkel már lehet, hónapok vagy évek óta, vagy hosszabb táv óta levelezett, de még sose látta élőben. És ilyen szempontból azért ez egy ilyen komoly élmény volt, hogy na akkor összegyűlünk, és akkor nem csak az, hogy most akkor lehet, hogy kiadunk valami
új zenét, vagy egy új grafikát, vagy egy új demót, hanem találkozunk élőben, és sőt, vagy itt újabb kapcsolatokat szerzünk, úgyhogy annak volt egy ilyen nagyon komoly lendülete, illetve meg egy nagyon jó bulik is voltak. Tehát sok olyan sztori alakult ki buli, most mondok egy példát, vagy partikon, hogy emlékszem, volt a csapattársam, aki úgy berúgott 10 évesen, hogy magára zárta a WC-t, és az egész partiból semmit nem látott, csak a végén nem tudtuk, hogy hol van. Olyan is volt, hogy összkörbe grafitizta a partin a várost, és akkor másnap állítólag cikk jelent meg az újságban, hogy számítógépes vandálok körbe rajzolgatták a várost. Úgyhogy mindig volt valami olyan, ami ilyen extra sztori volt. Voltak, akik vittek gépet a partikra, voltak, akik nem vittek gépet. Nyilván ez abból is fakad, hogyha mondjuk a parti Szegeden volt, és nem tudom, te a ország másik végére jöttél, 10 éves gyerekként, azért nem indulsz bőrön, de számítógépben. Nyilván, hogyha volt olyan kontaktod, akinek ott volt, vagy már készen hoztad a cuccot, vagy ott valaki éppen megcsináltad, ilyen szempontból volt rá lehetőség. De ahogy én visszaemlékszek, nekünk inkább a partik azok az ismerkedésről, a bulikról szóltak, vagy hogy megnézzük ki más csinált, vagy személyesen meg tudjuk beszélni azokat a dolgokat, amiket meg szerettünk volna, vagy megismerni jobban a másik csapatnak, vagy a levelező társadnak a világát, mert ugye abban az időben nem nagyon volt telefon, se internet, se az, hogy személyesen tudsz beszélgetni, ez egy olyan szintű intenzív információáramlás volt, amire nem volt úgy szükség, mint ma, vagy úgy lehetőség, mint ma, hogy mondjuk Messengeren bárkinek tudsz írogatni. Hát ilyen szempontból azért az egy nagy flash volt, hogy személyesen találkozunk. Hát emlékeim szerint a partiknál az döntően inkább mi a közösség miatt mentünk, de nyilván volt, hogy vittünk release-t is, sőt nem is egyszer, de nem volt az mindig, hogy csak akkor megyek partira, van release-em. Sőt, egyik azt tudom, hogy például volt egy demónk, aki partit nyert, úgy nyert partit, hogy én már is voltam a színen, mert nem fejeztük be, és akkor évekkel később tudtam meg egy utazáson, hogy mi a demóban, a kivonatban, meg neten olvastam, és hogy nyertünk be egy kompot, akkor már rég nem is C64-eztem, szóval az ilyen szempontból ez is előfordult, meg az is, de nem volt egyértelműen ez cél, hogy fú, hát most akkor mindig vinni kell valami demót, de az viszont cél volt, hogyha mondjuk valami demót csináltunk, akkor valami jó partin adjuk ki, hogyha lehet. Hát szerintem a szín az úgy alakult ki, hogy nagyon sok embert érdekelt ilyen szempontból az informatika, a játékok, az újnak a varázsa ezen a platformon, és mint a vírus úgy terjedt mindenfele. És nem volt mögötte egy olyan koncepció, hogy valaki ezt kitalált, és és ez most így és úgy lesz, hanem gyakorlatilag, mint régen egy kiadatlan könyv, amit nem lehetett kiadni, és így ment a sorok között. Ugyanúgy terjedtek így a játék, hogy másoltak, mindenki másolta, vitte, ide-oda terjedt, és aki itt jobban bele akart folyni, annak nyilván volt a lehetősége, hogy ne csak játszol, hanem hoppá, hát itt több is van, hoppá, hát itt alkotnak is dolgokat, hoppá, itt lehet nem csak játszani, lehet programozni, lehet játékot csinálni, lehet demót csinálni, tehát mindenki megtalálta a maga helyét abba, hogy mi az, amit ezzel szeretne kezdeni. Az, hogy akkor ez volt a legmodernebb technika, ilyen szempontból ez egy nagyon nagy lehetőség volt annak, aki mondjuk érdeklődött a digitális világ vagy a játékok iránt. Hát, hogy miért 10 évesek működtették? Szerintem ebben mögött az lehet, hogy ebbe a korszakban van az emberben egy ilyen, legalábbis bennem volt, magamból indulok ki, egy ilyen nagy technikai tudás iránti vágy, meg az új iránti vágy. Nekem előtte volt kvarc játékom, és akkor már akkor is fú, és akkor ez hogy működik, szétszettem, milyen a belső, hogy néz ki, és amikor már látom, hogy tévére lehet kötni, és szerintem aki ezután érdeklődött, annak ez egy ilyen csodavarázs lehetőség volt, és szerintem a fiatal generációban még ott van a tűz, hogy van valami új dolog, akkor azt megértsen, megtanulja, és ugye a technika nagyon-nagyon gyorsan fejlődik, és szerintem egy felnőtt ember nem tud volna ennyi időt beleölni, hogy ilyen szenvedély, hogy ilyen szintű tudást szerezzen ilyen gyorsan, és valószínűleg azért alakulhatott ez így ki, hogy a kamaszkorban lévő fiataloknak egy réteg, aki ilyennyire intenzíven érdeklődött, az ilyen szintű tudást tudott szerezni. Nálam például én technikával érettségiztem, és technikatárom akkor járt informatika szakra, és tehát egyáltalán nem voltunk egy súlycsoportban, tehát amikor technikával érettségiztem, és számítástechnika tétet húztam véletlen, akkor tudtam, hogy bármit mondhatok,
mert nem vagyunk egy súlycsoportban, és utána el is kezdtem játszani azzal, hogy olyat mondtam, hogy tudom, hogy nem ért hozzá, és mondok hülyeséget, és akkor is ötös kaptam, mert tudtam, hogy senki nem értett az érettségén, amiről szó van, mert tényleg nem értettek. Tehát meg tudtam tréfálni ugye a számítástechnika szakkörön a tanáromat, hogy írtam egy olyan rutint, hogy a Basic-be a kurzor ellenkezőleg ment, mint ahogy nyomta a kurzor irányító gombot, és azt hitt, hogy elromlott. Tehát ott rögtem, hogy úristen, tehát hogy nem, ez egy teljesen másik kategória, amit ő tud az egészről, meg amit ő rá tud folytani nyilván időben, ez abból is fakadt, meg ő nyilván egy kötelességből csinálta, én meg szenvedélyből, és nekem ez olyan volt, mint a gyerek, aki járni tanult, tehát hogy minden áram, minden tudást megszerezni. Hát, mint szubkultúra, biztos, hogy sok szempontból meg lehetne közelíteni. Ha így közelítjük meg a szubkultúrát, hogy ez egy másik világ, mint a hétköznapi élet, akkor ez abszolút jellemző, sőt, abszolút egyetértek vele. Hát én nem úgy éltem a döntően az életemet, mint a többi kamasz, hogy bulizni ment, meg szocializott, én csak a gép előtt. Tehát azt látták, hogy ez egy számítógépes hülye, az osztályos nem lehet vele semmit kezdeni, és csak az érdekel. Tehát nekem a szocializálódás, a korosztályomban is csak azokkal volt, akik ezt érdekelte. Aki nem érdekelt, az nem. Tehát teljesen ebbe a világba teljesedtem ki ilyen szempontból. És hogy ennek milyen szintű celebjei, meg sztárjai vannak, ez szerintem azért kicsit túl van így misztifikálva, mert de nyilván azért maga idejében azért voltak olyanok, akik valami miatt nagyon jók voltak, vagy valamiben nagyon ügyesek voltak, és sokra tartottak, meg nyilván előbb-utóbb, hogy az ember sokan ismerték, akkor megtörténtek vele még vidéken is olyan dolgok, hogy nem is gondolta volna, hogy már itt tartunk. Például hozzám is volt, hogy nyári szünet volt, és akkor rendszeresen, havonta kétszer jött valaki, hogy nem tudom, hogy látta a demóba a címet, és akkor itt nyaral, és akkor eljött személyesen, hogy akkor nem tudom, hogy megismerkedne velem, és akkor az nyilván azért ez egy ilyen abban az időben, meg ma se jellemző, hogy valaki ez így becsöngetnek, és akkor itt már így pusztáltam, és mondtam anyámnak, hogy ne engedj be senkit, ne zavarjanak, hogy programozok. És egyik csapattársamat pont így ismertem meg, hogy jött egy nyáron, hogy ő szintén az ország másik felén lakott, tehát nem voltunk közeliek, és mondta anyukám, hogy valami biciklis srác engem keres, és mondtam, kinéztem, és akkor ez volt a kérdés, hogy minek jöttél? És elköszönésem, hát, hogy ő hozott valami demóportot. És akkor akkor gyere be. És akkor megnéztük, és akkor ez pont olyan dolgokhoz ért, ami az én nem. És akkor gondolkoztam neki, hogy hát mondom, akkor olyan feladatokat adok neki, ami abszolút nem értek, és hogyha visszajön, akkor az tök jó. És akkor egy vagy két hét múlva visszajött, megcsinált, és onnantól kezdve már akkor óriási haverok lettünk, és akkor már rendszeresen ott volt nálam, amikor nyáron, és akkor be is lépett a csapatunkba. Úgyhogy történtek ilyen érdekességek, és ilyen szintű ismerettségek is, hogy a demóból látták a cím, és megkereste. Sőt, miután már abba hagytam, utána, amint én kiléptem a szírról, akkor édesapám mondta, hogy rendszeresen csöngetnek és keresgélnek mindenféle emberek, ami ez úgy vidéken érdekes, mert azért nem akkora város. Úgyhogy, hogyha ezt így korabeli celebségnek lehet nevezni, akkor ilyen jellegű dolgok azért voltak. Hát a csapatban belüli beszélgetések azok azért nekünk, mivel hogy vidékiek voltunk és több városból alkottuk a csapat tagjait, azért elég nehezen mentek, tehát elég lassú volt. Emiatt azért mi jóval nagyobb lépés hátrányban voltunk, mondjuk egy demo létrehozásában, vagy bármilyen dolog összehangolásában, mint akik nap mint nap tudtak találkozni mondjuk Budapesten. Tehát döntően vagy levél, vagy később már volt telefon, és akkor telefonon keresztül. Hát szerintem az ismerettségnél itt nagyon fontos volt az, hogy mikor kezdted el, és miket csináltál. És ha csináltál viszonylag jó dolgokat, és korán kezdted, akkor nyilván, ahogy terjedt az egész az országban, egyre több emberhez jutott el, egyre jobban emelkedett ilyen szempontból jó. Szerintem a triumvirát is valamilyen szinten annak köszönheti, hogy talán ismertebb lett, hogy a maga Szilvi, aki alapította a csapatot, azért viszonylag korán kezdte, és talán az egyik első nevesebb vidéki csapat volt. Aztán, hogy mi beléptünk, így mi adtunk neki plusz erősítést, plusz kapcsolatrendszerrel, plusz újabb demókkal közösen csináltunk demót, úgyhogy így mint ilyen Lego egymásra épülve erősítettük a csapatot. De azt gondolom, hogy lenne csomó olyan, vagy több olyan csapat, aki később jött létre, és ha hamarabb lett volna, akkor lehet, hogy ők lettek volna, azt talán ismertebbek. Tehát azért, amivel az információ lassabban tudott áramolni, mint most, ennek is szerintem jelentősége van, hogy ki mikor kezdte. Valamikor a 80-as évek közepe, vége 80-as, szerintem ekkor alakította a Silvio, és neki két
két barátja a triumvirátot egy másik vidéki városba, így indult el, majd a különböző külsős csapatta, külsős ilyen sejtek hozzá kapcsolódtak, majd mi szerintem 88-89 ilyen körül, és talán, hogy mi bekapcsoltunk, mi hoztunk még újabb sejteket, és akkor szép lassan ez így épült össze egyre nagyobb csapattá, és ugye több mindent hoztunk létre. Hát akik benne voltak szerintem, és azért, hogy valamit letettek az asztal, azok mind nagyon komolyan vették az egészet. Nyilván, ha mondjuk valaki volt egy kóder, akkor ő olyan dolgokat próbált csinálni, aki senki más nem tudta megközelíteni. Volt egy grafikus, akkor olyan dolgot próbált csinálni, amit volna szebbet senki nem tudta. Mindenki ezért próbálta kihozni magából a maximumot, vagy a lehető a legtöbbet, és ilyen szinten egyértelműen volt rivalizálás. Másrészt meg csapaton belül is egyfajta maximalizmus, tehát emlékszem, amikor nálunk kiment egy olyan demo, amiben egy olyan tömörítő rutin volt, amilyen Kicksraxos volt az eleje, és nem volt szépen megcsinálva, ugye átvéd ilyen szépen a hangot, tehát ki voltam készül, vagy ezt hogy mehetett ki. Tehát, és akkor ugye egyből már írtam is, hogy fú, de hát az azonnal változtassátok, mert csak hát nem az volt, mint most egy telefon, hanem az pár nap elment, és akkor elkezdett terjedni az a verzió is belőle. Úgyhogy mindenképpen én legalábbis, meg akikvel én egy csapatban voltam, azok nagyon komolyan és nagyon komoly szenvedéllyel csinálták azt, amit csináltak. Tehát a legkülönbözőbb trükköket dobták be otthon a gyerekek, hogy csinálhassák azt, amit csinálni akarnak. Hát én is kitaláltam minden betegséget, szimuláció, mindenek ilyen iskolába menni, csak hogy csináljam, amit szeretnék. Maga az, hogy mi szerettem legjobban, szerintem azért ez egy fejlődési útnak a legvégén mondjuk már a játékfejlesztés, nyilván az elején meg ugye minden kis morzsa vagy szemcse, amit meg tudtam érteni, mi működik, az már a siker volt az elején. Aztán később egyre többet tudott az ember, kereste az egyre nagyobb kihívásokat, nyilván intro, crackthrow, vagy később demo part, még később pedig a játékfejlesztés. Úgyhogy nekem az volt a csúcsa, amikor a játékot csináltam, 2 Commodore 64 volt összekötve, egyikbe volt az Assembler, másikba fordítottam, teljes memóriát elvitte, úgyhogy ez már végén egy elég komoly cucc volt, amit sose fejeztem be, mert akkor elmentem profi játékfejlesztőnek, és akkor nem volt értelme folytatni, meg már akkor nem is igazán pörgött már a C64, ez már talán 93-4 körül lehetett, nem emlékszem pontosan. De abszolút azt gondolom, hogy az a része volt meg talán még egy-két demópart, ami szintén ami ilyen jellegű, azt mondom, hogy na akkor ez már a csúcs, mert akkor azt kitalálni, megtervezni, megprogramozni, kivitelezni, hogy működjön, megrajzolni, tehát maga a design része, az alkotás része, mint a programozás, mint a vizuális. Én később jöttem rá egyébként, hogy én abszolút nem vagyok egy programozó alkat, és minden kódot csak azért csináltam, hogy a vizuális elképzelését meg tudjam valósítani. Ez fősorban derült ki, hogy nem vagyok egy kocka ilyen szempontból. Aztán egyébként grafikai vonalon is mentem tovább, tehát én nem írtam egy sort se később már. De mindenképpen egy ilyen évet írnék le, hogy ez volt a fejlődés történet. Hát a szenén belül, hogy ezt én miért csinálom, meg miért jó, meg miért nem jó, ilyen szempontból én szerintem így elég öntudatosnak mondhatom magam, mert elég hamar rájöttem, hogy hát ez tök jó, hogy ezt csináljuk, de hogy ebből majd nekem itt előbb-utóbb felnövök, meg tovább kell tanulnom, nekem ebből valamit le is kéne tennem az asztalra, ne csak, hogy azt lássák, hogy én most akkor itt valamit mócsolok a számítógépen, meg levelezgetek, de közben meg hát ez valami teljesen szürreális, felfoghatatlan világ egy akkori felnőtt számára, mi jó van, vagy mi értelmes. Csak azt látták, hogy csak ezt csinálom, meg nem bandázok, nem barátkozok másokkal, és nekem a játékfejlesztés része volt, az én próbáltam is, csak hogy nem voltak olyan lehetőségeim, hogy már akkor már az Amiga kezdett el terjedni, hogy Amigára fejlesztek, amikor a C64-re kezdtem játékot csinálni, C64 már kifutó volt, de tök érdekes, hogy abba a korba teljesen ilyen Tarzan szintű angolsággal kiírtam a játékból a fejlesztők vagy kiadóknak a címét, és akkor azt a játékot, amit csináltam, annak a demóját, azt elküldözgettem a kiadó cégeknek, és döbbent, hogy olyan nagy nevű cégek válaszoltak akkor, mint ha mondjuk ma azt írnám a Mercedesnek, hogy csináltam egy autót, nézzétek meg. És akkor válaszolnának, hogy fú, hát ez az autó nem rossz, még csiszolja a lámpám, meg nem tudom, mit csinálj rajta, és akkor lehet, hogy érdekelni fog minket. Meg hogy mondták, hogy tegyem át Amigára, hát nekem nem volt Amigám, és akkor láttam, hogy ez, na jó, hát ez így nem fog menni.
de akkor egyértelműen nekem a játékfejlesztés már egy olyan kapaszkodó volt, hogy én tudtam, hogy azzal akarok foglalkozni, azt szeretném csinálni, és hogy megpróbáltam Commodore 64-en is, csak ugye nem bírtam értékesíteni. Aztán ugye később volt szerencsém, hogy Magyarországon volt egy olyan stúdió, ahova el tudtam helyezkedni, és akkor ott hagytam a főiskolát, és akkor így lettem játékfejlesztő, és számomra ez a kamaszkoromnak a Commodore 64 és a színen való részvétel egy abszolút meghatározó. Én nem is gondoltam volna akkor, tehát hogy nem csak azért, mert játékfejlesztő lettem nagyon sokáig utána, hanem az a kapcsolatrendszer, amit kiépítettem, így a játékok, csapatok, stb. Területén az országban, az adott egy olyan kapcsolati tőkét is így a nagybetűs ilyetben önérdekérvényesítésnél, vagy éppen munka, vagy bármilyen egyéb dolog érvényesítésében, ami nem is gondoltam volna akkor, hogy erre az egész életem egy hosszú távon épülni fog. Tehát ez nem is választottam volna jobb kapcsolatokat, tehát hogy egyáltalán nincs hiányérzetem, hogy például a gimnáziumban az osztálytársaimmal nem haverkodtam, tehát hogy valószínűleg nekem nem az a sors volt megírva, hogyha már ilyen sorszerű megközelítésből nézem. Tehát nekem így nem, ha megkérdeznék, hogy mit változtatnak meg, mert hogy hát nem tanultam úgy, ahogy kellett volna, meg nem jártam az iskolába, meg nem kaptam el a csajokat, meg nem buliztam még, akkor azt mondanám, hogy ez így volt jó, ahogy volt. Tehát abszolút elégedett vagyok vele, és mai napig is azt gondolom, hogy nagyon sokat kaptam attól az időszaktól, mint informatikai alapok, mint az, hogy maga a játékfejlesztés, meg a játékok kialakulásának a történetébe, abban a részébe így szervesen részt tudtam venni, és nagyon sok készséget ösztönösen magamba szívtam, ami később tudtam ráépítkezni. Olyan fanatikus voltam, akkor nem volt színes tévénk, és fekete-fehér tévén rajzoltam színes képeket, hogy megtanultam a 16 szürke árnyalatát, hogy melyik milyen. És akkor néha, amikor anyámik nem voltak otthon, akkor gyorsan eldugtam a színes tévét, hogy lássam, hogy biztosan jó. És egyszer volt, hogy én majdnem lebuktam, hogy jöttek haza, és rohantam, és a antennakábelbe elzuhantam, és lezuhant a színes tévé. És gyakorlatilag ilyen homályos lett a kép, és akkor ráfogtam arra később, hogy hát nem tudom, már régi tévé biztos kezd tönkre menni. Nekem hála Isten a édesanyám, mint pedagógus, egy jó pedagógus volt, és ő hagyta, hogy szerette volna, hogy tanuljak, de hagyta, hogy ha ezt szeretem, akkor ezt csináljam, csak az volt neki a probléma, hogy egyrészt félt, hogy ugye ez tönkreteszem az életemet, másrészt meg nyilván nem lehet tudni, hogy ebből mi alakul ki akkor, másrészt meg hát én tényleg fanatikus voltam, tehát én nem ettem, meg nem ittam, én fenn voltam éjszakától reggelig, és akkor jöttek a haverok, és akkor anyámmal vitte oda a kaját, hogy figyelj, vigyétek meg ezt a szemügyet, hátat veletek elfogadja, mert velem nem áll szó már egy napja, és akkor ott ül. Tehát ilyen szempontból jó fej volt. Nyilván, amikor lógtam az iskolából, és hasonló, meg nem tanultam jó, akkor nyilván akkor jöttek a ilyen jellegű megtorlások, megbeszélgetések, de soha nem volt olyan, jaj, nem gépezhetsz, meg ilyen. Tehát nekem így volt lehetőségem, hogy elmélyüljek benne. De nem volt rám tévé ilyen nyomás, hogy hú, hát nem fogod semmire vinni, hogyha ezt csinálod, meg hogy ez egy hülyeség, így, úgy, amúgy. Ilyen szempontból nekem szerencsések voltak a szüleim. Persze voltak konfliktusok, már túl sok gépezés miatt, meg hát amikor nyaralni mentünk, úgy mentünk el nyaralni, hogy én úgy csak akkor voltam hajlandó a családdal nyaralni menni, vihettem a fekete-fehér Junos tévémet, meg a Commodore 64, és akkor a Balatonparton kint voltak, én ki sem mentem végig, nyomtam, tehát ez volt a Balaton nyaralás is, de ott voltam a családdal. Enni ettem néha, amikor ők is ettek, és akkor megjöttek, hogy megbolondultam, de hát nem tudtak velem mit csinálni. A színnek abszolút komoly hatása volt döntően a szoftvereknek a terjedéséhez, ahhoz, hogy itt rengeteg emberhez eljussanak az akkori játékprogramok, abban biztos vagyok benne, hogy óriási erőt és óriási lökőerő volt, hogy a szín így létrejött, és hogy fókuszáltan erre fiatalok komoly időt, energiát fektettek be abba, hogy nyilván az érdeklődésük is erre fókuszált, hogy másolják, vigyék, meg hát, hogy nyilván ma is szeretnek az emberek játszani, ma is szeretnek a gyerekek játszani, és magában a játékprogram terjesztés, meg a krekkelés, meg annak a terjesztés, biztos vagyok benne, hogy nagyon sokat lökött, hogy az akkori lehetőséghez képest jobban elterjedjenek a szoftverek, döntően a játékok, hát nyilván akarnak kapni hivatalosan boltban, nem tudta bemenni úgy, mint most, hogy bemegyek a plázába, és akkor veszek egy játékot, az ilyen nem volt, inkább így terjedt. Csak így tudott, valószínűleg máshogy nem is nagyon tudott volna szerintem.
azt gondolom, hogy bármilyen más hajtóerő nem tudott ilyen erős lenni, mert hogyha lett volna, akkor azzal terjedtek volna a szoftverek. De nem így történt. Hát a játékok terjedése és a számítástechnikai jellegű terjedése mindenképp nagyban köszönhető azoknak a fiataloknak, vagy fiataloknak is, mert nem biztos, hogy mindenki fiatalon csinálta, de az alkotó emberek többsége, igen, de lehet, hogy felnőttek is foglalkoztak azzal, hogy más volt, meg játszott, meg érdekelte, mert az én ismertségi körömben is többször volt az, hogy azért nem lehetett menni hozzá valakihez gépezni, mert kiderült, hogy az apja játszik vele. És akkor ott hagytam, nem a kulcsom, és akkor bement, hogy jó, hát akkor hoppá, akkor esetleg látom, hogy az apja játszik a joystickkal. Tehát, hogy igen, mindenképp nagyban köszönhető szerintem a fiataloknak ilyen szempontból, akik elkezdték másolgatni, terjeszteni, továbbadni. Abból is gondolom, hogy a fiatalok jelentősek, mert őket érdekelte leginkább, a felnőtteket talán kevésbé a akkori koratta számítógépes játék lehetősége, és nyilván, hogy nekik volt affinitásuk, hogy bele is tanuljanak, így még inkább újabb plusz berugókarként részt vehettek abba, hogy terjedjenek is a játékok. Amikor beléptünk a Triumvirat, még azelőtt mi is kerestünk ilyen kapcsolódási pontokat, és írkáltunk, és voltam többen ilyen idősebb figuránál Pesten, de nem emlékszek egyiknek a nevére, és nyilván azok nem maradtak be. Bennem egyébként, mint első csapatán, még a Quality van fejemben, hogy egyik első, nyilván utána meg az Ebbi, meg a Zsanék, akik sokat tettek ahhoz, hogy terjedjenek a dolgok. Tök érdekes, hogy a mai szemmel, hogy például Zsan egy pár éve idősebb nálam, de akkor, amikor láttam az első Zsan demót, és a mai szemmel nem olyan nagy extra, de akkor, mint kezdő valaki, akkor és akkor láttam, hogy kereten pörög valami neve, meg valami szám, és úristen, ez magyar csinálta, és ilyet lehet. Tehát, hogy ez valamilyen elképesztő volt, aztán meg ugye tök jó barátok lettünk, és hogy milyen mekkorát változott a világ, akkor ezt tudtam képzelni, úgy képzeltem rá, hogy hát ez valami isten, tehát hogy egyszerűen láttam, sőt, később láttam is partin, amikor még nem voltunk olyan viszonyban, és akkor oda sem mertem volna hozzá menni, hát ez olyan John. Ő azért sokkal nagyobb ilyen életet élt milyen szempontból, mert ő maga járt partikra 80-as, 90-es években is külföldre már, hát én nekem már semmilyen sanszom nem volt. Tehát őnek ilyen szempontból sokkal jobb, meg komolyabb sztoriai vannak. Ő simán, meg ő Dániában is, azt hiszem nem sokkal érettségi után, és azért ott is komoly szenáját volt, az simán el tudom képzelni a kontaktjaihoz, mert emlékeim szerint a színembeli elitizmus az abszolút jelen volt. És hát mindjárt, amikor elején írogattunk pár embernek, mint még idézőjelben olyanok, akik semmit nem tettek le az asztalra, volt, akik már eleve úgy is válaszoltak, hogy olyan szintű lenézésre és megvetésre, és hát ki vagy te, hogy mit írsz nekem, hogy képzeled egyáltalán, akarsz, amit akkor annyi megveheted. De később, amikor már ott voltunk, volt olyan parti, emlékszem, ahol olyan volt az elitizmus, hogy oda mentünk, és nem engedtek be. És akkor mondtuk, hogy melyik csapat vagyunk, meg ki, és akkor hívd a csapatvezetőjét, Szilviót, és ő az, igen, akkor bemehet. Tehát volt ilyen emlékem, abszolút. A vidéki csapatoknál ez a találkozás, ez egy ilyen speciális dolog. Volt, hogy valaki úgy lett csapattak, hogy mondjuk már szveppeltél vele egy ideje, de sosem találkoztál vele, de egy partin olyan szinten olyan jól megtaláltok a közös szót, hogy akkor teatráztátok, hogy akkor bevesszük. De volt úgy is, hogy valakivel csak leveleztünk, és úgy vettük be, és tudtuk, hogy mit csinál, hogy csinál, jól csinálja, miért csinálja jól, és a többi, és aztán partin találkoztunk, és akkor ott lett kimondva. És olyan is volt, akin partin találkoztunk először, és már be volt véve, tehát hogy emlékszek egyébként, nekünk volt olyan, hogy elutaztunk, azt hiszem valahova, az egy nagy dolog volt, talán Velencére, igen, egy 3 vagy 4 vagy 5 együtt is az egy ilyen nagy ilyen triumvirát utazás volt, hogy 4 elutaztunk 10 évesen. Vidéken ez ilyen szempontból még nehezebb volt, hogy összehangoljuk, hogy itt lak, ott lakam, ott lak, és akkor egyszerre induljunk. De úgy, hogy gyerekként szülők elengedjenek. Partikra visszaemlékezve, nekem nem azok jutnak eszembe, hogy úgy nekem én ott szocializálódhattam ilyen buli szinten, hogy akkor most ki milyen demót adott ki, ezt tudnám, hanem a bulikra, hogy volt, én emlékszem, hogy éjszaka kimentünk és bemásztunk valami muszodába, valami helyen, és akkor kurva nagy buli volt, ott úsztunk ki, meg kimásztunk, meg mindenfajta ilyen jellegű sztoriaim vannak, meg azt, hogy ott most valaki mit csinált, hogy milyen demót, vagy mit, abból semmi nem maradt meg. Emlékeim vannak arra, hogy kivel, mikor, hogy ismerkedtem meg.
Meg emlékszem, volt egy olyan parti, ahol már lány is volt, és már lány is van a színezben, mert akkor még lányok nem olyan érdeklődtek számítástechnika iránt, és akkor az nagyon nagy dolog volt, emlékszem, hogy ez már valami. Főleg aki olyan ilyen kockafigura volt, mint én, olyan szempontból, hogy nem szocializálódtam máshol, csak a számítástechnikai, vagy a gép előtti nyilván lányokat csak itt láthattam, mert itt meg ugye nem volt, úgyhogy akkor az ilyen szempontból ez is megmaradt, emlékszem, az első parti, ahol lány volt. Ha megvizsgáljuk azt tényleg, hogy aki mondjuk egy ilyen hétköznapi diák volt, és volt neki 4 barátja, és lejártak Grunba focizgatni, azzal, mint engem, akik csak azt láttak, hogy egy számítógépet ül, és senkivel nem ismerkedik, meg senkivel nem beszél, és közben meg tényleg az volt, hogy leveleztél akár 50 vagy 100 vegyesen magyar és külföldi fiatallal, és ilyen szempontból ugye tanultad a nyelvet, szocializálódtál, jártál politikra, ahol ugye más város, más körökből lévő fiatalokkal, hasonló érdeklődésűekkel ismerkedtél ilyen szempontból, ennek abszolút volt egy nagyon erős közösségépítő ereje, és tök érdekes, mert tök sok olyan kapcsolatom megmaradt jóval később, vagy volt, aki eltűnt, és 10 év múlva úgy találkoztunk, vagy 15 év múlva a szene után, mint hogyha onnan folytattuk volna, és az élet teljesen más területnél, és itt ami közös vállalkozást csináltunk. Tehát nagyon érdekes, hogy milyen mélyen megmaradtak azokból a kapcsolatokból lévő emberekból is, akik eltűntek, vagy újra jelentek, de hogy milyen erős megmaradt a kötődés, azt akarom inkább elmondani, tök érdekes, nem is gondoltam volna, és valószínűleg ez nem is úgy van, hogy észre, hanem valahogy ez így nyilván az ember tudta, hogy akkor ott kell lenni, és valószínűleg az ott is volt a hely. Ilyen szempontból tényleg megvan ez a kontraszt, hogy lehet, hogy akkor antiszociálisnak láttak, mert nem ismerkedtem, meg nem beszéltem azon a módon, ami elvárt lett volna mondjuk a gimnáziumban, de mégis egy más módon pedig mégis bontogattam a szárnyaimat, aminek hosszú távon még talán még azt gondolom, hogy még jobb kapcsolatépítő eredményei is lettek. Hát a csapatba felvétel ez egy ilyen érdekes sztori, mert egyértelmű nyilván az ember olyan embereket akar bevenni, akikkel megtalálja a közös hangot, és jó minőségű, vagy az adott szakterületén, vagy területen, amit ő csinálta, legyen az web grafika, vagy éppen nem tudom, programozás, azonban jól tudjon teljesíteni. És volt olyan, aki adott esetben be akart lépni, és tudtuk, hogy hát nem elég jó, és ezért nem vesszük be. Tehát abszolút volt ilyen elitizmus is ilyen szempontból. Úgyhogy, de szerintem ez a csapatonként változott, mert lehet, voltak olyan csapatok, amiben tök sokan voltak, és mindenféle havert bevettek. Egyébként ahogy az ilyen fókuszáltság vagy a kontroll veszette, és így ami a csapatokon belül, hogy most hogy sokan kiszálltak bele, később láttam is, hogy így fölhígultak csapatok, hogy 20 ma olyan nevek van, azt tudom kicsoda, hogy visszanézem régről, hogy kik voltak, tudja, hogy ilyen szempontból ez azért így változott. De mi például abszolút megválogattuk, hogy kit veszünk be ilyen szempontból, nem akartunk olyat, aki mondjuk nem, vagy volt olyan, aki be akart, és megmondták, hogy hát figyelj, nem. Tehát abszolút fontos volt a produktum. És nyilván mi vidékiként a vidékiek közül keresgéltünk. Pestiek, hogy nyilván nem miért lépett volna egy vidéki csapatba, hogy is ott Pesten könnyebben tud kommunikálni, könnyebben tud építkezni bárki mással. Nekünk nem is volt pesti tagunk szerintem annak idején, most gondolok, később már lehet a lémerség, igen. Hát szerintem az azért vicces mai fejjel, mert nyilván, ha valaki már valamilyen szinten volt, akkor nagyon könnyű volt egy kezdőt lelémerezni, vagy egy kevesebb tudásút, és ebből egy fölény energiát nyerni, hogy én már valaki vagyok. De valójában mindenki, aki kezdte valamikor, az lémer volt, hiszen hát ugye ez elején nem tudott az ember semmit, utána meg majd keveset és egyre többet, és hogy attól függően, hogy mikor találkozott egy olyan, aki azt képzelte magára, hogy én már aztán nagyon sokat tud, nagyon könnyebb váltott lémeré hozzá képest. Hát ez is függött attól, hogy ki milyen típusú ember, és nagyon könnyű volt lémeré válni valaki szemében, amikor még kezdő voltál, vagy kerested a kapcsolódási pontokat azokkal, akik már előbb járnak ezen a területen nálad. Meg hát nyilván az elitizmuson belül is volt jellemző ilyen, aki mondjuk nagyon jó csapatban volt, és akkor nagy volt az arca valami miatt, akkor nagyon könnyen elémerezett bárkit, aki mondjuk még nem volt olyan státusszal rendelkező, mint ő. Attól függetlenül lehet, hogy tök tehetséges, meg tök sok tudása volt, csak hogy nyilván ezt nem lehetett megmutatni ilyen gyorsan, vagy nem volt rá módja, hogy szétterjessze az infót róla. Ugye azért is voltak előnyben mindig, akik hamarabb kezdték, és hamarabb csináltak valamit, mert ugye az terjedt, mint a vírus.
és hát nem volt egy ilyen nagy csapatban, és egy erőt csináltál valami jót, az lehet, hogy csak évek múlva később derült ki. Hát ugye hát nem volt mögötted egy ilyen rendszer, aki szétterjeszte, vagy éppen olyan minőségbe csomagolja, hogy legyen egy szép logó benne, meg dizájn, zene, stb. Tehát ez sok tényezős ilyen szempontból. De összességében szerintem mindenki volt lém. Hát így visszaemlékezve biztosan volt sőt, szerintem még a szubkultúrán belül, saját kis csapaton belül is lehettek ilyen extra finomságok a nyelvezettel kapcsolatban, de hát nyilván ezt nem nagyon használt az ember más területen, mert tudta, hogy azt is hülyének nézik ezzel együtt, meg még inkább. Úgyhogy igen, abszolút mondható, hogy nyilván aki nem ebbe a világba ért, az nem értette ezeket a szavakat. Nálunk a csapaton belüli munká azért ez is széttagolódott. Nyilván volt egy líder, mivel hogy ő távol volt tőlünk, mi, mint mondjuk, akik 2-3-an voltunk egy kisvárosba, sokkal szervezettebben tudtunk működni, és volt ilyen szempontból egy ilyen szabadságfokunk, hogy ne akkor azon a területen most akkor mi magunk csináljuk, és találjuk, hogy mi és hogy lesz, és akkor majd másik városban, egy másik srácok egy másik partot csinál, mondjuk, hogy egy demóról van szó, akkor megpróbáltuk összeszervezni, összefűzni, de ilyen szinten azért ez nem volt nálunk ez hogy tudtuk, hogy a Szilvió a líder, de hát megbeszéltünk mindent, amennyire meg tudtunk távolságból fakadóan. Tehát nem volt egy olyan, hogy úristen, hát most ezt én nem adhatom ki, mert a líder azt mondta, hogy nem mehetek ki, nem tudom hova, mert a líder azt mondta. Inkább talán az volt, hogy persze volt neki szava, meg volt ilyen szempont tekintélye, de inkább az volt, hogy ő volt az alapító, és aki azért egyeztettünk minden ilyen fontos dologba, hogy akkor mikor jelenik meg hogy jelenik meg mit fogunk csinálni, de nem volt olyan hierarchia, hogy na, hogy ővé az utolsó szó, és ha ő azt mondja, hogy nem, akkor semmi sem. De ez valószínűleg csapatonként változhatott, hogy kinél hogy működött. Például aki rendszeresen tudta kommunikálni, egy város voltak, ott szerintem ez így valószínűleg lehet, hogy másképp működött. A szín mellett ugye felfigyeltünk arra, rájöttünk arra, hogy hát azért ebből vagy pénzt is lehetne csinálni a játékfejlesztés mellett, és ugye egyre több embernek lett számítógépe, egyre többen akartak játszani, és ugye nagyon nagy mennyiségű játékanyaggal rendelkeztünk, rengeteg lemezzel, és akkor ugye már egyre több osztálytársnak lett, vagy nem tudom, az iskolában másnak, hanem is osztálytársgép, és akkor jöttek azzal, hogy hú, hát kéne játék, és akkor mondtuk, hogy jó, és akkor így lettek a idézőben kopiszlévek, aki nem volt a szín tagja, de a városba terjesztette, és akkor meg volt az, hogy egy játékot megkap ennyiért, és akkor másolásra után jött a jutalék, úgyhogy még zseppénz is volt pluszban, és utána félre tudott tenni az emberek egy cartridge-ra, vagy partira, vagy erre, arra nem voltak azok olyan nagy pénzek a mi szintünkön, de az egyetből egy kis pénz, persze, aki lehet, hogy Pesten nagyba csinálta, meg hirdette magát, az sokkal több pénzt keresett belőle, de volt egy ilyen vetülete is még pluszban, hogy akár kis pénzt is lehetett vele csinálni, azzal, hogy a játékot terjesztettük, meg tovább másoltuk. A másolás az ilyen, nálam legalábbis nekem volt egy ilyen barátom, az egy ilyen becsületkasszás volt, igen, hogy odaadtam neki, és akkor amennyit adsz, annyit azt, mert nem az motivált, tehát nem az volt itt nálunk a fő cél, hogy jaj, akkor most itt ezt könyveljük, és akkor ebből veszünk nem tudom milyen csúcs szuper dolgokat, vagy új számítógépet, hanem hogy úgy is terjed, de hát akkor majd kis pénzt is keressünk belőle. Meg hát ugye neki nem nagyon voltak lemezei, tehát tudtam, hogy ami lemezt adok, annyit fog átmásolni, hiszen annyi lemez fogy. Milyen szempontból mennyire ezért ez így becsületkasszom mellett mérhető volt. Hát biztos, hogy volt ilyen jelenség is, hogy valaki megcsinálta azt, hogy kapott egy játékot, és leszette róla az introját, és rátette a sajátját. Hát ez szerintem attól is függött, hogy ki milyen, hogy mondjam, tudásszinten rendelkezett, és kinek mennyire volt fontos. Például ez is, ilyet is azt gondolom, hogy Lémer csinál, aki így most így még bontogatja az egész, neki ez is egy nagy dolog. Biztos, hogy volt ilyen jelenség, hogy így próbált magának hírnevet csinálni, mintha ő hozta volna be, de így nem tudnak konkrétumot mondani, hogy ki csinált ilyet, de biztos, hogy létezett ilyen jelenség is. Hát vissza emlékezve a szeppelésre, mi engem illet, azért nem tudom egyébként, hogy mi számít soknak vagy kevésnek, de azért volt idő, amikor szépen felpörgött, tehát nem akarok hülyeségeket mondani, de szóval 50 és 100 között biztos, hogy volt, akivel rendszeresen cseréltem lemezeket, és akkor tényleg volt úgy, hogy mentem a postára, és akkor 10-15 vagy még több levél lett feladva.
Nem beszélve arról, hogy a postaládánkat le kellett nagyobbra cserélni, és mondjuk kaptam 10-15 darabot. Ott, amikor nem jöttem, most egyszerűen meg hirtelen sok, és nem bírt a postás bedobni, nem voltunk otthon, és akkor be kellett menni érte, és úgyhogy voltak ilyen történetek. Sőt, most már beugrott egy másik sztori is ennek kapcsán, hogy emlékszem, hogy volt olyan, hogy valakivel valami összetűzésünk volt, vagy nem tudom már, mi volt pontosan. A lényeg az, hogy tudtuk a címét, és nem tudtuk, hogy nagyon sok kapcsolata van, és mi még kicsik voltunk, ő meg már nagy, és mentünk a Pestre megkeresni, és kifosztani a postáját, és és elmentünk, és ki is nyitottuk, és valami több mint 10 levél volt benne, és el is hoztuk, és azokat próbáltuk is kontaktolni. Tehát volt ilyen jellegű, hogy mondjam, ilyen illegális kontaktépítés, vagy anyagszerzés még a Lémer időszakban. Hát biztos voltak ilyen sztorik, hogy valaki partin ellopott valakitől valamit, hogy lemásolja, hogy megszerezze, és ő hamarabb tudja terjeszteni. De biztos vagyok, hát személy szerint én ilyenre nem emlékszek, mondjuk, hogy velem kapcsolatban, vagy olyan, hogy most mi rendszeresen mentünk volna másnak a postaládájába, de egyszer előfordult egy ilyen, emlékszem. Hát én voltam egy ilyen klasszikus swapper, aki gyakorlatilag azért írhal, hogy akkor most vegye, küldje tovább. Elején nyilván a kapcsolatépítés miatt, hogy minél több kapcsolatunk legyen, viszonylag több mindenkivel swappeltem, utána azért már inkább az volt emlékeim szerint a lényeg, hogyha valami saját cuccunk van, akkor küldjem el az összes kontaktomnak, de nem az volt, hogy most én minden héten mindenkinek küldjek egy olyan játékot, amit nem mi törtünk, vagy nem mi csináltunk, tehát volt azért egy ilyen, és benne, hogy olyan tartalmat adjak, ami biztosan nincs meg neki. De egyébként meg nyilván, amikor mondjuk kiadtunk egy demót, akkor tényleg az volt, hogy akkor hazamentem, és akkor az összes boríték, minden lemezek, lemezvétel, és akkor lemásolni, nem tudom, hogy hány példányba, és akkor küldeni, és akkor szépen ott menni a postával a nagy csomaggal. Illetve nyilván, amikor az ember elkezdtem még a kapcsolatokat építeni, és akkor még nem volt neki sok kapcsolat, akkor meg tudod, nyilván benne volt az is, akkor még nem ismerték, meg nem kapott sok mindent, hogy minden nap nézni a postát, most jött-e valami, és akkor úgy amikor mentem haza az iskolába, és nyitottam, és már láttam, nekünk kertesházunk volt, hogy valami lóg ki, az biztos azt jelenti, hogy sok van benne, és nem fért bele. És akkor már így dörzsítem, hogy úristen, hogy mit kaptam, mennyi levél jött, azért volt egy ilyen főleg az elején, talán már hozzászokik az ember, akkor már nem olyan nagy dolog, de az elején mindenképp egy ilyen, mint hogyha nyilván ajándékot kapna, jött egy csomag, és akkor mi van benne. Visszaemlékszem így a nagyságrendek, hogy hányan lehettünk a 80-as évek közepe végén, vagy inkább a végén, vagy 90-es elején, hát nagyon nehéz. Mert olyan soknak érzi az ember, de valójában lehet, hogy nem olyan sok. Tehát akik így aktívak is voltak, hogy létrehoztak, hát százakban mérném 1000 alatt valahol. De ez csak egy érzet. Tudom, szerintem kb. Ennyien lehette. Akivel mondjuk személyesen is találkoztam, és valamilyen kapcsolat alakult ki, vagy legalább beszélgettünk partikon, hát szerintem ilyen 100 tömegébe, 100 ember. De ez még azért érdekes, mert később, meg ahogy így éltem az életemet, és már nem volt a szín, csomó olyan embert ismertem meg később, aki a színen nem találkoztam, de kiderült, hogy ő is ott volt, és hogy ő is tevékenyen, csak nem léptünk kapcsolatba, hogy milyen kicsi a világ, hogy egy ekkora országban. Nagyon sok ilyen tapasztalatom volt, tök érdekes, hogy például sportolok, és rendszeresen edzettem valakivel, és kiderült róla, hogy ő egyik legjobb legkerek romansznak, és sose találkoztam vele, de már 3 éve együtt edzek vele, tehát ilyen szempontból ilyen érdekességek voltak. Hát meg ugye én mivel játékfejlesztésbe tevékenykedtem, oda belefolyt sok más színen, akikkel én gyakorlatilag a színen tudtam, hogy kicsoda, de hogy nem volt olyan szoros kapcsolat, és később ilyennek köszönhetően lett. Például a Talent is, hogy a munkahelyen is lettünk mi jó barátok, és Zsannal is jóval később, a Talenten keresztül. Hát az is érdekes, hogy egyébként szerintem ki, hogy építgette így magát fel, hogy azért ott vidéken nem mindenkinek voltak olyan anyagi lehetőségei. Emlékszem, hogy én például úgy kaptam a flopimat, hogy ez csak magnó kazettám volt, hogy azt hiszem volt ilyen takarékbélyeg, vagy nem tudom micsoda, amit minden hónapban lehetett 100 forintot valamit berakni, ilyen gyűjtőkönyv, vagy nem tudom, a szüleim vették, hogy majd abból lesz nekem és akkor vagy nem tudom, lakáshagyszani lesz, de lehetett látni, hogy abban nem lesz semmi. És akkor én találtam, hogy abban a flopinak kell lenni, igazából, és úgy lett flopim, az lett belőle véve. És akkor ez tök nagy löket volt, hogy mert azért én csak kazettáztam az első pár hónapban, nem volt rá pénz, és nem jött az ötlet, hogy hú, hát akkor nekem flopi kell majd. Nyilván a flopi az sokkal, de sokkal gyorsabb volt, főleg volt egy turbós kártyúsod, hát a magnó kazettán még egy ilyen turbo programmal is percekig tartott még egy fájlos akár
percek is tarthatott egy fájlos programnak a betöltése, a flopin meg a turbóval, meg hát egy ilyen, nem tudom, pár másodperc, egy ilyen 10-15, most így érzésből mondom, sokkal gyorsabb volt. Minden szempontból sokkal gyorsabban ki tudtál próbálni játékot, ráadásul magnónál állított a feje, akkor ott csavargatni kellett a fejét mindig, hogy és volt egy ilyen fejállító program, és akkor szétszedni, akkor nem jó, mi van, tehát egy őrület volt egy mai szemmel, vagy mai fejjel visszagondolva, hogy ez most hogy működött, akkor ez egy nonsens volt, és akkor rosszul lett le máshol, nem jó, kazetta nem jó, a fej nem jó, mit kell állítani? Egy másfél magnó lett máshol, akkor hozzá kellett állítani csavarral, húzóval a tiédet, tehát ez teljes abszurd mai fejjel ezt így elképzelni. Hát miután nem tudtam eladni a Commodore 64-es játékomat, és nem volt már Amigára pénzem, és mindenképp a játékfejlesztéssel akartam foglalkozni, mellette meg főiskola jártam, és az egyik olyan színtag, aki valamilyen kapcsolatom volt, nem is volt közeli, az a Novotrade-ben dolgozott, mint grafikus, és szólt, hogy van lehetőség, keresnek embereket. És így kerültem én oda rajta keresztül. Tök érdekes, mert úgy mentem oda, hogy volt egy felvételi, hogy meg kell csinálni, amit le kellett ott rajzolni, meg kellett pixelezni, már emlékszem. Lényeg az, hogy azt mondták, hogy miután behoztam, hogy tök jó a munka, majd szólnak, hogyha kezdeni kell, és nem, és én egyből közben vágtam 20 éves fejjel, hogy nem kell szólni, már hónap kezdek, és nézték, hogy ki ez a srác, akinek ekkora arca van ilyen szempontból. Tehát mondom, én mondták, hogy nincs szükség rá, de mondom, én nem kérek pénzt, ezt akarom csinálni. Ja, akkor kezdhet. És akkor tök szerencsém volt, mert ott volt két régebbi ilyen nagy ego, akik fúrták egymást, és egy hét után az egyiket elment, és akkor tök jó, hogy ott voltam. Egyébként az a projekt, amire visszahívtuk volna, sose indult volna. Ez volt 94. január, és a színen szerintem 92 évben még lehet, hogy valamit tevékenykedtem, és 93-ban lehet, hogy már olyan volt, hogy csak partikra mentünk, már akkor egyre kevésbé szpeppeltem, meg volt egy nagy demónk, a Sonic, ami folyamatosan csúszott, nem lett kiadva, és abban még reszelgettem én dolgokat, meg azt csinálgattuk, de ad is csak tudtam már jóval később, valami 96, vagy mikor lett kedve, már rég kiszálltam. Tehát nekem szerintem a 93 volt az év, amikor ment ez az egésznek a leépülése, és 94-ben már januártól én már teljesen, akkor már partikra sem mentem semmi. Nyilván kapcsolatokon keresztül volt képem arra, hogy valami még történik, de én már akkor ezt így eltemettem. Tulajdonképpen már 92-93-t, és úgy gondoltam, hogy ez már rég amigázni kéne, csak amigára nem volt pénzünk, hogy ez szép lassan el fog fogyni, de tudtam, hogy nekem váltanom kell valami más irányba. Nekem mindenképpen egy olyan speciális szubkultúra, vagy olyan világ, ahol én, mint alkotó teremtő erő ki tudtam teljesedni a kamaszkoromba, és ami érdekelt terület, azon tudtam alkotni, akár arról van szó, hogy egy intro, vagy akár arra, hogy feltörni egy játékba cheatet tenni, vagy akár egy játékot létrehozni, vagy megdizájnolni egy demopartot, vagy egy ötletet véghez vinni, megismerkedni másokkal, akik hasonlóan gondolkoznak, tehát hogy csapatban dolgozni, kapcsolatokat építeni, közösséget építeni ilyen szempontból, öntudatlanul is megfejlődni. Tehát ilyen szempontból nekem ez egy ilyen abszolút egy ilyen különleges fejlődési út volt, amiben nagyon jól éreztem magam, és tök izgalmas világ volt. Akkori szemmel, meg akkori ésszel, meg lélekkel tekintve, de mostanival is visszatekintve, hogy nagyon élveztem.